4, 3, 2, 1, na go! Sima jobb, abból 100. Sima jobb fékes, mert a bal kettőt bent tartott. Bal kettő bent tart, 50. Jobb 33 lesz. Jobb 33, abból 50. Bal kettőt kiengeded. Bal kettőt kiengeded, 50 fölfelé. Sima bal padló lesz. 150 utána. Sima bal, sima jobb és 100. A sima balt utána kiengeded. Sima balt kiengeded, utána 70, bal kettőben fék. Bal kettőben fék lesz, mert jobb 23 bent tart lesz. Jobb 23 bent tart, abból 50 föl. Sima bal hosszú ki lesz. Sima bal hosszú ki lesz. 150 sima jobb. 50. Bal egy padlót kiengeded. Bal egy padlót kiengeded. 300. Lesz egy sima jobb, utána 500 lefelé. Sima jobb. 500-ba megyünk lefelé. A vége fékes lesz. Bal 22 bent tart lesz. Bal 22 bent tart. Oké, mehet, ez az. Szép. 50 sima jobb. 150 lefelé, lassított jobbról kezded. Lefelé, szép volt, sima jobb, tábla után fékes, mert 50-re bal 33 bent tart, abból 50, jobb 3-at bent tartod, abból bal 22, bent tart tempó, abból 70, jobb 24-es, jobb 24 lesz, bent tartod, abból bal 2 bent tart, bal 2 bent tart, a sima jobbot is bent tartod, sima jobb is bent tart, fogod az 5 sima jobbat, 50 bal, 23 ki, 23, 150, híd után fékezel, mert 50-re bal 3, 50-re bal 3, bal 3, abból sima jobb lesz, sima jobb, bal 22 bent tart, bal 22, sima jobb, hosszú vége ki, vehet, 150 a balon, sima jobban fékezel, mert a jobb kettő kipadló lesz, egyet vissza, úgy van, mehet padlóval, ez az, 200 a jobbon, lassított jobbról kezded, majd kiengeded. Jobb kettőt kiengeded, szép, 200 a jobbon, lassított jobbról kezded. Semmi gond, 150 a balon, 150 a balon, sima jobb padló lesz. Sima jobb padló. 300 a jobbon, sima bal is padló. És 200-ra lassított jobbról kezded. Szép. És 200-ra cél. Még tolod a pirosig. Bravo! Szép volt, szép volt.